A testünk egy nagy biomechanikus gépezet, amelyben több mozgó alkatrész található, mint egy autóban. Hogy pontosítsak, 230 külön-külön mozgó izület. A térdünk, a csípőnk, és ne feledjük a teniszkönyököt. Mint egy autóban, a mozgó részeket olajozni kell ahhoz, hogy megfelelően működjenek. Itt említhetjük meg a hialuronsavakat. A hialuronsavak, ahogyan a természettudósok emlegetik őket, speciális proteinek, amelyek az izületeink és izmaink olajozottságáért és hidratáltságáért felelősek, ugyanakkor a bőrünk hidratáltságát is biztosítják belülről. Ahogyan öregszünk, a testünk egyre kevesebb hialuron termel, ezáltal az izületeink szárazabbak lesznek, illetve bőrünk értékes nedvességet veszít és pegyhűtté válik. Ez a vasalat újkorában remekül működött. Azonban az idő vasfoga, a környezeti hatások nyomai meglátszanak rajta. Ugyanez történhet a szervezetünkben is, az izületeinkkel és a bőrünkkel. Ha megolajozzuk egy kicsit, ami a testünk esetében a hialuront jelenti, mint kenőanyagot, a kenés után újra remekül működik. Hogyan tudunk megfelelő mennyiségű hialuronhoz jutni? Egy másik tökéletesen olajozott gépezettől a megoldást a Forever Living Products kínálja a Forever Active HA termékükkel. A Forever Active HA egy egyedülálló keveréke a hialuronsavnak, a gyömbérolajnak, valamint a kurkumának, és ezáltal a leghatásosabb táplálékkiegészítő a piacon az izületek védelmét tekintve. A gyömbérolajat évszázadok óta használják kínai fűvészek az izületi panaszok enyhítésére, a kurkuma gazdag káliumban és vasban, amelyek hiánya limitált izületi működést eredményez a tudományos feltevések szerint. Most a Forever összehozta ezt a két fantasztikus gyógynövényt hialuronsavval vegyítve, egy rendkívül hatásos termékben, amely izületeinket és izmainkat kenőanyaggal látja el, és kipárnázza, ezáltal biztosítva a mozgékonyságot. Ez a Forever Active HA. Ezen kívül a bőr megfelelő hidratáltságát is biztosítja. Lehet, hogy még nem tapasztalt korlátozott izületi tevékenységet. Ennek ellenére a Forever Active HA mindennapos használata fontos az aktív életvitelben és bőre hidratáltságában is segítkezik. Az izületek egészsége komplikáltnak tűnhet, de a karbantartásuk annál egyszerűbb. Minden a napi rutinon és a Forever Freedom termékcsaládon múlik. A Forever Freedom egy forradalmian új aloe vera ital, amely gazdag glukózamin szulfátban, kondroitin szulfátban és metilszulfonil metánban. Ez az egyedülálló formula biztosítja az alapköveit a biokenőanyagnak, amely elengedhetetlen az egészséges izületműködéshez. A helyi fájdalmak alkalmi kezelésére a Forever MSM-gélt használja, amely ötvözi az aloe verát, az organikusként és a gyógynövény kivonatokat. Csak masszírozza be fáradt izmait, izületeit a géllel, és élvezze, ahogy az egésznapos fáradtsága semmidevés. Ismétlem. Testünk egy biomechanikus gépezet, tehát akár még csak most kezdi érezni az évek múlását az izületeiben és a bőrén, vagy már régóta tapasztalja a hatásokat, a Forever Active HA, a Forever Freedom család terméke segíthet önnek abban, hogy egy megfelelően olajozott gépezetté váljon.